Gödöllő Budapesttől 30 km-re észak-keletre található. A 30 000-es lélekszámú város különösen szép helyen fekszik a róla elnevezett gödöllői dombság ölelésében. A földrajzi fekvése, természeti, kulturális, történelmi és ipari értékei kiváló lehetőséget nyújtanak a folyamatos fejlődésre. Közlekedési csomópont. A Budapest-Miskolc vasúti főútvonalon fekszik, továbbá 1911 óta Gödöllőt hévvonal köti össze Budapesttel. Érdekessége ennek a vonalnak, hogy azóta is fordított közlekedési rend van érvényben, azaz a vonatok menetrend szerinti baloldalon közlekednek. A 3-as főút keresztülszeri, az M3-as autópálya érinti a várost. Gödöllőnek 9 helyi buszjárata van. Az országosan is ismert nevezetességei közül feltétlenül meg kell említeni a gödöllői Királyi Kastélyt, amely Magyarország legnagyobb beépített alapterületű barokk kastélya, páratlanul gazdag történelmi múltjával és stílusteremtő építészeti értékeivel. Erzsébet királyné a világszerte csodált, korát meghaladóan modern gondolkodású, gyönyörű Sziszi több mint 2000 éjszakát töltött itt. Az 1996 óta régi pompájában ragyogó kastély immáron 30 felújított teremmel rendelkezik. A kastély parkja is fokozatosan megújul, az előkertek rekonstrukcióját követően a 26 hektár kiterjedésű őspark is lassan elnyeri korabeli szépségét. A város másik nevezetessége a Hamvai Ferenc szolgabíró által 1662-ben épített kúria, amelyet a közelmúltban csodálatosan felújítottak. Ebben az épületben ma a Városi Múzeum fogadja látogatóit. Az épület mintegy toldalékaként épült fel a városi piac. A műemléképület méltósága és a piac nyüzsgése közötti feszültség érdekes, eleven városi teret eredményezett a megújuló gödöllői városközpontban. Említést érdemel még a város szívében elhelyezkedő volt községháza, amelyik meghatározóan szép épülete a város központjának. Az elkészült tanulmányterv alapján valósul meg az épület teljes felújítása. Ki kell emelni a Szent István Egyetemet, amelynek központja Gödöllőn van. A meglévő épületeket számos új létesítménnyel bővítették, a mára már szinte önálló városrészé fejlődött intézmény Magyarország legnagyobb felsőfokú oktatási intézménye. Az egyetem aulájában látható Amerigo Tott magyar származású szobrászművész a Mag Apoteózisa című monumentális bronz domborműve. Az egyetem területén található a mezőgazdasági eszköz- és gépfejlődés történeti szakmúzeum. A szakmúzeumot 1986-ban alapították, az azt megelőző 3 évtizedes gyűjtő és rendszerező munka eredményeként. 1966-tól Gödöllő ismét várossá vált. Ekkor csatolták hozzá Máriabesnyőt. Máriabesnyő főbb nevezetességei a kegytemplom, valamint temetőjében található gróf Teleki Pál sírja. Gödöllő 2006-ban ünnepelte várossá nyilvánításának 40. évfordulóját. Az autópálya mellett a Dózsa György úton autószalonok sorakoznak, és ott épült a bevásárlóközpont is. Bőséges a közművelődési, iskoláztatási és sportkínálat. Gödöllőn sok közpark, zöld terület található, emberhez méltó módon lehet élvezni a civilizáció áldásait. Ennek a városnak komoly múltja és nagyon határozott jövője van. Ha figyelmesek vagyunk, észrevesszük mindazt, ami fontos egy város életében, hogyan rakódnak egymásra az évszázadok, mint él együtt a múlt és jelen, mindazt, amitől kedvet kaphat a város lakója, hogy ő is gyökeret eresszen.